Fényképet tréfál, asszonyom? A pasasról van fényképe? Na jöjjön, nézzük meg. Látja ezt? Ő az egyik unokatestvérem. Egyszer kimentünk együtt a Vidám Parkba, és fölültünk a hullámvasútra. Ahogy én milyen beteg voltam, maga ült már hullámvasúton? Nem ajánlom. Ez meg Cindy Lou, az unokatestvérem gyereke. A családban ő kapta az én nevemet. Látja, ez a kép a játszótéren készült, felmászolt arra az izére. Tudja, ami úgy megy körbe-körbe. Hát ez vajon kicsoda? Ja, persze én vagyok. Na, ez gyerekkoromban készült. Egyszer elmentünk egy családi piknikre, és ott hát el sem tudja képzelni, milyen remekül éreztük magunkat. Nézze csak, a bácsikám Henry. Na, itt kell lenni valahol. Nézze csak, ez én vagyok az állatkertben. Ugye milyen aranyos? Aranyosan, keressük meg már azt a bizonyos Jaj, képet. megvan, Igen. parancsoljon. Ez nem az az ember. Ó, sajnálom.